Március 6-a a Logopédia Európai Napja. Ennek alkalmából szervezte meg rendezvényét a Lőrinci Nagykönyvtárban a Fővárosi Pedagógiai Szakszolgálat kerületi tagintézménye. Az egynapos konferencia a beszédészlelő címet kapta. A beszéd megértés, beszédészlelés egy nagyon összetett problémakör, ami nem elsősorban hallás épségével függ össze, hanem azzal, hogy a gyerekek a hozzájuk érkező hallási akusztikus ingereket nem fogják föl kellőképpen, és nem adnak rá megfelelő válaszokat. Az intézmény logopédusai beszédszűrést végeztek különböző korosztályú gyermekeknél. 7 hónapos, és nem igazán beszél, tehát így próbálkozni sem nagyon. Hozzánk most megkésett beszédfejlődésű gyermekek jöttek, akiket most megvizsgáltunk, és náluk mindenféleképpen arra kell figyelni, hogy ugye 2-3 éves korban azért a beszédbe indul, és hogyha ez nem történik meg, akkor mindenféleképpen logopédust meg kell keresni, szakembert, és ott egy beszédindító terápiával tudjuk ezeket a gyerekeket úgymond kezelni. A nagyobb gyermekek esetében a beszédhibák észlelése volt a cél. A leggyakoribb az úgynevezett artikulációs zavarral küzdő gyerekeknek a száma. Ezt régen úgy hívták, hogy pösze gyerekek, akik egy-egy hang kialakításának a helyességét nem tudják, vagy helyettesítik esetleg másik hanggal, vagy fölcserélik a hangokat. Az önkormányzat részéről Galgóci Zoltán alpolgármester vett részt a rendezvényen, aki elmondta, hogy kerületünkben évente 800-900 beszédzavarral küzdő gyermeket regisztrál a nevelési tanácsadó. És nagyon fontos, hogy minél kevesebb beszédhibás, beszédzavarral küzdő gyermekeink, honfitársunk legyen, akár itt a kerületben, akár az országban, tehát ezért tartom nagyon fontosnak, hogy támogassuk az ilyen rendezvényeket. Az idejében felismert beszédhiba könnyen orvosolható. Érdemes tehát odafigyelni gyermekünkre, hogy szépen, tisztán beszéljen.